Sziasztok, kedves MVTV nézők! Nemrégiben Magyarország fejhallgatós kínálata egy új márkával bővült, ez a Final, ami most már megtalálható a Music Club kínálatában. Maga a márka egyre nagyobb figyelmet nyert magának a nemzetközi sajtó és felhasználói, vásárlói vélemények tekintetében is. Kíváncsiak voltunk rá, hogy minek köszönhető ez a hype, úgyhogy el is kezdtünk ismerkedni a gyártóval, rögtön felülről kezdtük el az ismerkedést, a referencia modellek közül választottunk ki egyet, ez nevezetesen a D8000 Pro Edition, és ezt a fülest ismerhetitek meg ebből a videóból. A Final cégről annyit érdemes tudni, hogy ez egy japán székhelyű cég. A japánok szeretik a precizitást, a maximalizmust, és ez ebben a tekintetben is, mindjárt megtudjátok, hogy miért megfigyelhető több részletben. Na de a cég saját fejlesztésű és saját üzemen belül gyártott termékkínálattal rendelkezik, ezeknek a zömét saját kézzel szerelik össze. Többek között a D8000 is ezek közé tartozik. De minek köszönhetek különlegességét ez a fejhallgató? Talán az egyik legnagyobb különlegessége, túl azon, hogy ez ugye nem dinamikus, hanem síkmágneses technológiát alkalmaz, hogy megtalálható benne a gyártónak a saját fejlesztésű AFDS nevű technológiája. Tudomásunk szerint más fejhallgatóban jelenleg nem nagyon található meg ez az eljárás, de mi is ennek a lényege? Az AFDS az az Airfield Damping Systemnek a rövidítése, tehát valamilyen levegőmezős csillapítás. Mit is jelent ez pontosan? A hangszórónak a külső és a belső oldalára elhelyeztek egy rácshoz hasonlító fémelemet, tehát kívülre és belülre is. Ezeknek a lemezeknek köszönhetően meg tudják akadályozni azt, hogy a hangszóró dinamikus, váratlan kimozdulások esetén hozzáérjen a mágneshez. Hogyha jól értelmeztem a gyártónak a leírását, akkor ennek az az előnye, hogy mivel nem ér hozzá a mágneshez a nagy kilengéseknél a hangszóró, ezzel lejjebb tudta csökkenteni a torzítást a gyártó, ami jobb hangminőséget eredményez. Ha utána nézel ennek a terméknek, akkor látni fogod, hogy többféle változata is van. Van az alap D8000-es, de aztán létrehoztak belőle egy Pro Edition-t és egy Limited Edition-t is. Mi a középső Pro Edition-nel foglalkozunk ebben a videóban. Mi az, amiben más a D8000 Pro Edition, mint a sima változat? A gyártó leírása alapján ezt a modellt inkább a hangmérnökök igényeire próbálták meg optimalizálni. Ez azt jelenti, hogy olyan személyeknek kedvezhet jobban ez a fejhallgató, akik gyakrabban hallgatják hangosabban a zenét. Ez nem azt jelenti, hogy fülsögetítően hangosan, de hogyha belegondolunk, akkor amikor valaki készít egy zeneszámot, vagy egy hangsávot, akkor azért hangosítja föl a hangerőt, hogy még jobban észrevegye a halk részleteket. Ilyenkor fontos az, hogy ne legyen fárasztó a hallgatási élmény, mert egész egyszerűen megfájdul a fejed vagy a füled, és utána nem lesz kedved tovább dolgozni. A D8000 Pro, tehát én ebből annyit szűrtem le, hogy jobban bírja a terhelést, illetve hatékonyabban tud megmutatni bizonyos részleteket nagyobb hangerőn, de a gyártó nagyon segítőkészen egy kis diagramot, egy kis ábrát is elhelyezett a honlapján, amiből az derül ki, hogy az alap D8000-es az inkább klasszikus zenére fókuszál, és inkább a térhatást helyezi előtérbe, illetve abban ügyesebb. A D8000 Pro Edition pedig inkább a térhatás helyett egy kicsit a tisztaság felé fókuszál, és jobban reagál akkor, hogyha a pop-rock zsánerbe tartozó zenéket hallgatsz rajta. A három fejhallgató közül a legnagyobbnak és legdrágábbnak számító D8000 Pro Limited Edition annyival tud többet, mint a középső Pro Edition, hogy alapjaiban kb. Ugyanaz a két füles, csak ennek még egy kicsit tovább finomított, még egy picit tovább fejlesztett változata a Limited kiadás. Ez konkrétan azt jelenti, hogy annak például mások a fülpárnái, ezáltal egy kicsivel másabb hang karakterre lehet számítani, mivel maga a fülpárna az befolyásolja a levegőnek a terjedését, a hanghullámoknak a tulajdonságait, illetve a Limitedhez másfajta kábeleket mellékel a gyártó, de hogyha részletesen kíváncsi vagy az eltérésekre, akkor a gyártó honlapján nagyon hosszú és részletes leírásokat fogsz találni. Most fókuszáljunk a kezemben lévő Pro Editionre. Néhány szó a külsőségekről, ahogy ti is láthatjátok így kamerán keresztül is, nem az objektív torzít. Tény és való, hogy nagy a fejem, de maga a fejhallgató is nagy, tehát globális viszonylatban ez egyértelműen a nagyobb méretű fülesek közé tartozik. Ezt részben a síkmágneses technológia teszi indokoltá szükségessé. Ennek megvan az az előnye, hogy hatalmas méretűek a fülpárnák. Nekem nincsen annyira
nagy fülem, de érzem azt, hogy bőven van még hely a fülpárnákban egy nagyobb fül számára is. Egyébként, ahogy azt láthatjátok, fül köré fekvő a kivitel, illetve van egy bőrkárpitos fejpánt, ami nagyon széles, az átlagosnál jóval szélesebb kialakítású. A méretnek a beállítása az nem ilyen kerregős, kattogós mechanikával történik, hanem ezen a fém darabon tudjátok föl és lecsúsztatni a hangszóró kamrákat. Ez teljesen hangtalanul és vajpuhán történik, úgymond, mint amikor a kenőkés beledugod a margarinba, éppen olyan simán mozdul föl és le. Tehát ezeken a részleteken érezni egyfajta prémium figyelmességet. Mindazonáltal, hogyha ránézek, akkor nem mondanám azt így elsőre, hogy ez egy 1 millió forint fölötti értékű fejhallgató, ami valahol jó is, mert ez azt az érzetet sugallja, hogy nem arra mentek rá, hogy kics legyen, meg te azt érezd, hogy valami Gucci kategóriás snob luxus dolgot vettél, hanem egy igáslovat, egy munkaeszközt, hiszen ugye a gyártó ezt eredetileg hangmérnökök számára készítette. Ahogy alul látható, moduláris a csatlakozó ajzat, ami azt jelenti, hogy ki lehet benne cserélni a kábelt. A rosszabb hír az az, hogy ez egy egyedi csatlakozó, egy ilyen bajonett-szerű rögzítéssel lehet beletenni a kábelnek a végződését a fejhallgatóba. Ennek megvan az az előnye, hogy ha egyszer bekötötted, akkor utána még véletlenül sem fog kijönni belőle a kábel. A tuning hívőknek ez egy kicsit problémás lehet, hogy akkor a gyárihoz képest még jobb kábelt akarjanak hozzá, de miért is akarnának ilyet? Kétféle kábelt mellékel a gyártó a füleshez. Egy rövidebbet és egy hosszabbat. A rövidebb az egy fekete köpenyes, rugalmas UFC vezetőt tartalmazó típus, 3,5-es jack végződéssel, a nagyobbik kábel az egy jóval hosszabb, akár fotelből is tudod vele hallgatni a zenét, ha úgy van, és ezüstözött UFC réz vezetőt tartalmaz, hogyha kívülről megnézzük, akkor lehet is látni, ezért ezüst színű a kábel, mert ténylegesen ezüst bevonat van a vezetőn. Ennek mindössze annyi hátránya van, hogy sokkal kevésbé rugalmas, mint az alap UFC vezetős változat. Egyébként van hallható különbség a két kábel között, de most elsősorban a fizikai adottsággal foglalkozzunk. Nyitott a kialakítás, tehát hogyha csendes, nyugodt körülményeket tudsz biztosítani a zenehallgatáshoz, vagy a mixnek a kidolgozására, akkor tök jó. Zajos körülmények között ne számítsál különösebb zajszigetelésre. Hogyha neked az kell, akkor zárt fejhallgatóra lesz szükséged, vagy építs hozzá egy hangszigetelt szobát, te döntöd el. Lényeg a lényeg, hogy az is hallatszani fog valamilyen szinten, hogyha hallgatod rajta a zenét, ez valamilyen szinten kiszűrődik. Ez a nyitott fejhallgatóknak a velejárója, ezt el kell fogadni. Kézben tartva egyértelműen lehet érezni, hogy ez nem egy könnyű füles, több mint fél kilót nyom. Eleinte szkeptikus is voltam a nagy tömeg miatt, de a komfortot illetően mindjárt mondok néhány szót. Addig is megmutatom nektek, hogy itt kívül ez egy magnézium ötvözetház, ami elképesztően jól néz ki ezekkel a szemcsékkel, ahogy ráesik a fény. Nem utolsó sorban a tartóságnak is mindenképpen előnyös, hogy nem műanyagot vagy ilyen hajlékony alumíniumot használnak. Például tök bosszantó, hogyha a HD800-asomból kihúzom a kábelt és nem figyelek oda, akkor simán behorpasztom és megkarcolom a rajta lévő kis rácsot. Itt jóval masszívabb és robusztusabb kialakításról van szó. Néhány szó a komfortról. Nehéz, de kényelmes. Így lehet röviden jellemezni. Egyértelműen érezni azt, hogy ott van az ember fején, mert hát több mint fél kiló. De közben meg nagyon egységesen eloszlik ez a tömeg. Nem azt érzed, hogy csak felülről nyomja a fejed, hanem szépen a párnák is, a párna alja, oldala, teteje is szépen egyenletesen ránehezedik a füled körüli részre, és vastag is a párna. Tehát nem az van, hogy azt érzed, hogy lapos lemezek nyomják a füledet, vagy ilyesmi. Egy összességében jó, biztonságos, stabil érzeted van. Nem azt érzed, hogy mint mondjuk egy Bose QC35-nél, hogy megrázod a fejed és le akar esni rólad. Megvan ennek az a hosszú távú kompromisszuma egy kicsit, hogyha mondjuk fél órát, egy órát használod, akkor lehet azért azt érezni, hogy felülről egy kicsit nyom. Így ezen a ponton van egy egészen enyhe nyomó érzés, ilyenkor elég egy kicsit állítani a méreten, kicsit előre vagy hátra elmozdítani a fejpántot, és újabb 30-40 percig simán tudsz vele dolgozni, anélkül, hogy bárhova el kéne mozdítani. Valamilyen szinten a komfort része maga a kábel is, hogy hogyan, mennyire húz, mennyire zavaró munka közben. Az ezüstözött részkábel, megmutatom nektek, az egy ilyen
Hát igazából egy HiFi rendszerbe is simán elmenne meglehetősen vastag, kétszer vastagabb kb. Mint egy átlagos fejhallgató kábel, és viszonylag merev, és viszonylag nehéz, és viszonylag hosszú, tehát hogyha ezt csak így simán lelógatod magad mellett, akkor érezni fogod, hogy ez így húz lefelé. Hogyha valamit kifogásolni kéne feltétlenül, akkor talán ez a kábel lenne az, gyönyörű, ezek az esztergált fémelemek is rajta nagyon igényesek, de én szívesen kipróbálnék egy mondjuk színezüstvezetős kábelt, vagy ugyanezt egy rugalmasabb külső szigeteléssel, bármit, ami kevésbé húzza lefelé az amúgy is nehéz fejhallgatót, de ez csak egy szubjektív észrevétel. Szerencsére tesztelésnél kellő idő állt rendelkezésre, nem sürgettek minket, így alaposan meg tudtuk ismerni a D8000 Pro Edition képességeit. A tesztelést eleinte ADI 2 FS DAC-kal kezdtük, ami a saját DA konverterrel beépített fejhallgató erősítőnk, illetve a forgalmazó jóvoltából kipróbálhattuk a D8000 Pro Edition egy magasabb kategóriás készülékkel is, nevezetesen egy Loto Mjölnirrel, ami egy sokkal nagyobb és sokszor drágább alternatíva az RME-hez képest. Ezt csak azért említem meg nektek, hogy rávilágítsak arra, hogy mint minden high-end fejhallgató, ez is meghálálja, hogyha egy komolyabb, tisztességesebb, még tisztább hangzású, még analógosabb tudású vasat teszel mögé. De ez minden fejhallgatóval így van. Azt is megjegyezném, hogy a benne lévő potenciált mondjuk úgy 80%-ban sikerült szerintem kihozni az RME-vel, ami nagyon jó, nagyon könnyen hajtható egyébként, tehát nem kell hozzá ilyen nagyon sok milliwattos fejhallgató erősítő, de azt a maradék 20%-ot én úgy érzem, hogy sikerült még kivacsarni belőle a Lotóval. Hangminőségnek a jellemzését több oldalról közelíteném meg. Egyfelől ott van annak a ténye, hogy ez egy síkmágneses fejhallgató, és magának a technológiának, legalábbis én azt tapasztaltam, de írjátok meg kommentben, ha ti is, vagy ti nem, hogy ez a technológia általában hoz egy rá jellemző édességet és látságot 10 kHz fölött. Én legalábbis azokkal a fülesekkel, amiket eddig kipróbáltam, a Dan Clarkok, a mezék, ott megfigyelhető volt az, hogy egy lágyabb, édesebb, sötétebb hangzást kaptam. Éppen ezért pozitív meglepetés volt az, hogy a D8000 Pro Limited Editionnek nem volt meg ez a fajta édesség, hallovány derengés a magasabb frekvenciákban, hanem ott olyan sebességet és természetességet és mikrodinamikát tudott nyújtani, mint egy dinamikus hangszóróval rendelkező fejhallgató. Ez a planárhoz képest fókuszáltabb magas hang nem csak a személyes, szubjektív érzékelésem volt, hanem miután megmértük a fejhallgatót, a diagramon is egyértelműen látszott, hogy 8 és 10 kHz-nél, de még ilyen 15 kHz-nél is egy kicsit élénkebb és egy kicsit magabiztosabb, mint mondjuk egy kisebb kategóriás HiFi-men, vagy például a mezének a referencia modelljei. Illetve az egy érdekes részlet, szerintem legalábbis, hogy a gyártó, én nem találtam a gyártó honlapján a frekvencia átvitelt. Nem mintha számítana, de furcsa, mert a legtöbb high-end fejhallgatónál ki szokták írni, hogy mettől meddig terjed. Minden esetre, hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy mennyire lineáris a basszusa, akkor vessetek egy pillantást a mellékelt diagramra. Nagyon szépen, stabilan 20 Hz-nél is megőrzi a hangnyomás szintet, ami nagyon jó, hogy nem esik be, mert a legmélyebb mélyhang információnak a tónusai, a textúrája is át tud jönni. Nem azért jó, hogy lemegy 20 Hz-ig egy fejhallgató, mert akkor tudsz vele hip-hopot, meg Hans Zimmert hallgatni, azért is jó, hanem azért, mert megkapod azt a információ mennyiséget. Tehát nem az erősség, hanem az info mennyiség miatt. Illetve néha szoktátok azt teljesen jogosan kifogásolni, hogy minek megy el egy fejhallgató mondjuk 5 Hz-ig, vagy 40 kHz-ig, a választ azt megadja ez a grafikon. Lehet látni, hogy 20 Hz-nél még totál stabil. Azért megy le, mit tudom én hány hercig, mert nem tudom, de azért megy le olyan sokáig, hogy 20 Hz-en is stabil legyen. A hangminőséget legfontosabb, hogy zenehallgatás szempontjából is megközelítsük. Ebből a szempontból talán nem mondok semmi meglepőt, hogyha azt mondom, hogy döbbenetesen jól szól a D8000 Pro Edition. Nem próbáltam még ki az összes síkmágneses fejhallgatót eddig, ami létezik a világon, de mikrodinamikában és atmoszférában, térmélységben nagyon kevés fejhallgatóval találkoztam még, ami ennyire jó lett volna.
Ráadásul, ahogy mondtam, ugye meglehetősen stabil a mély hangokkal, az alsóbb frekvenciákkal, úgyhogy amit sokszor példázunk a HD800-zal, amit egy HD800 nem tud, azt ez tudja. Úgy, hogy közben kapsz még mikrodinamikát is, és kapsz teret és térszélességet. Nem annyira száraz és nem annyira analitikus, mint mondjuk egy dinamikus fejhallgatóval rendelkező alternatíva, de közben mégis van egy teljességérzeted. És ami a legjobb az az, hogy elindítasz egy sok hangszert tartalmazó, komplex, szimfonikus zenekarral rögzített művet. Mondjuk Vivaldi 4 évszak, Claudio Abbadónak a vezénylésével, ez egy 91-es album, szerintem zseniális, szerintem az egyik legjobb Vivaldi 4 évszak, de ez tök szubjektív, mindegy. Nagyon jó minőségű album, és nagyon érzelmes is. És ugye hangmérnököknek van kifejlesztve, aminek megvan az az előnye, hogy feltekered a hangerőt, és nem azt érzed, hogy összeesik a dinamika, és elmásznak a hangsúlyok, és megnő a torzulás, hanem hogy még közelebb vagy a zenekarhoz. Még jobban ott vagy, még intimebb az egész. És még inkább ott vannak előtted az elásott részletek, mint amikor a búvár átkapcsol az óceán mélyén egy még erősebb reflektorra. Tehát zeneiség szempontjából dióhéjban ennyi. Bővebben a videó leírásában van egy cikk, egy linken keresztül elérhető, és ott még részletesebben el tudjátok olvasni, hogy miket sikerült különböző zenei stílusokkal megtapasztalni. Frekvencia elosztás szempontjából is lehet a hangminőséget értékelni és értelmezni. Azt értem ez alatt, hogy ugye síkmágneses technológia, hogy mennyi potenciál van benne, az itt jön elő. Valószínűleg ebben szerepet játszik ez az Airfield Damping System, Airfilm Damping System. Valószínűleg szerepet játszik benne az, hogy ilyen nagyon speciális kárpítozású, ilyen nagyon érdekes fülpárnákat tartalmaz a fejhallgató, és valószínűleg annak is szerepe van benne, hogy nem egyenes, ilyen szerpentines alakú mágnes van benne, hanem körkörös mintázatban helyezték el benne a mágneseket. Nem tudom, hogy a japánok mit és hogy és miért csináltak, de az biztos, hogy egy kerek, teljes érzetet kapsz, ami elvárható még egyszer, tehát ezért a pénzért nyilván azt akarja az ember, hogy valamit kapjon, valami plusz kapjon. De hogyha mellé teszel mondjuk egy meze elitet, ami egy inkább a pihentetésről, a luxusról, a zenei élvezetről szól, a szenvedélyről, ahhoz képest ez egy kicsit komolyabb, egy kicsit professzionálisabb, és egy kicsit kimértebb tud lenni. Úgyhogy mint munkaeszköz, így meghallgatás által sikerült megérteni, tényleg egy igásló tud lenni egy hangmérnök számára, de nyilván egy hétköznapi audiofil is fogja tudni ezt értékelni, és hogyha mellé teszünk mondjuk egy HD800-est, vagy mondjuk egy meze elitet, akkor az egyik túl lágy, a másik túl hűvös, ez meg egyfajta arany középutat képvisel. Tehát mindezt csak azért hozom nektek szóba, hogy most úgy tűnik, hogy azok a fülesek, amik élvonalba kerülnek, és amik felhívják magukra a nemzetközi figyelmet, azok azért válnak népszerűvé, mert ügyesen tudják kombinálni más gyártóknak a pozitívumait. Tulajdonképpen ezt csinálta a D8000 Pro Edition. Mindent összegezve, nem tökéletes a fejhallgató abban a tekintetben, hogy lehetne egy kicsit könnyebb, lehetne egy picivel komfortosabb hosszú távon, a kábel is lehetne egy kicsit könnyebb és rugalmasabb, lehetne az árcédula is egy kicsit vékonyabb, de azok alapján, amiket eddig kipróbáltunk, ez nem az összes fejhallgató az egész világon, de volt egy pár az elmúlt több mint 10 évben, ami megfordult a szerkesztőségben. Jelen pillanatban nincsen lelkifordulásom, hogyha azt mondom, hogy a Final D8000 Pro Edition az úgy egy top kategória, így azok közül, amiket ismerünk. És még egyszer, tehát az árért cserébe ez el is várható, de hogyha egy tágabb perspektívában nézzük azt, hogy milyen hangot kapunk, és most csak és kizárólag a hangról beszélek, a hang információról, a részleteknek, a befogadásának a lehetőségéről. Hogyha mellé teszel egy sztereó hangrendszert, és most tényleg csak a hangot nézzük, nem a dizájnt, nem a hangerőt, nem azt, hogy mennyire rázza szét a gyomrodat, hanem hogy mennyire tudsz elmélyülni a zenében, akkor hangfalakból álló hangrendszerrel igaz, hogy az egész testedre küldi a hanghullámokat, de ez az információ mennyiség
többször ennyibe kerülne. Valószínűleg minimum 3-szor, de inkább 4-5-ször ennyibe kerülne megvalósítani, és akkor még nem beszéltünk szobakusztikáról, hangszigetelésről, a szomszédlakókkal történő folyamatos összeveszésekről, kivékülésekről. Szóval van ennek helye a mai kínálatban, mi úgy érezzük, de hogyha ti mást gondoltok, vagy van kérdésetek a termékkel kapcsolatban, vagy van észrevételetek a videóval kapcsolatban, akkor a komment szekció ezért van, szívesen várunk minden kedves hozzászólást tőletek, addig is találkozunk a következő videóban. Sziasztok!